Srácok, tudjátok, kiadtam a vicces macskák első részét, és tehát egyből megnéztem, és nekem nem volt hang. Ha másoknak sincsen hang, akkor én kérek bocsánatot, nem tudom mi lett, de ha másoknak nincsen hang, sajnálom. De sajnálom. Minél többen látják ezt a videót, hogy akik látták azt a videót, ne reklamáljanak, hogy nincsen hang. Nyomon csak úgy se tudnak nekem reklamálni. Mert hát valamiért nincsen benne az, hogy tudjanak nekem élni. Na most nem azok tudnak reklamálni, akik az én zsőmbe járnak. A Kovács Mihályba. Már összép, de faszom. Jól vannak. Jól vannak. Ákos. Éppen bocsánat kérő videót veszek. Kitől? Azért nem több vágok. Köszönöm.